Világszinten férfi hang uralja a sajtót, derül ki a Globális Médiafigyelő Projekt 2021-es felméréséből. A 116 ország bevonásával készült kutatás világosan rávilágít arra, hogy a nők alulreprezentáltak a médiában, a globális sajtótermékek mindössze 18%-ában jelentek meg, mint megszólalók. Ugyanezt vélte felfedezni a svájci központú Ringier csoport, akik megalkották az Equal Voice kezdeményezést. A kezdeményezés célja, hogy ne csak monitorozza, hanem láthatóvá tegye a nők jelenlétét a médiában. Hiszünk abban, hogy nem csak a hagyományos női szerepeket, női modelleket kell bemutatnunk, hanem az attól eltérő, a nem szokványos sikereket, teljesítményeket. És tudjuk és hiszünk abban, hogy a teljesítménynek, a sikernek nincs neme. A Ringier házon belül kifejlesztett egy szemantikai algoritmuson alapuló szoftvert, mely a mesterséges intelligencia segítségével képes új nyelveket megtanulni, majd írott, képi és videós tartalmakban elemezni a nemek arányát. Portfóliónk legkiemelkedőbb számadatait a 2022-es évben a Glamour produkálta. Az online megjelenések tekintetében a szöveges tartalmak 58%-ában jelentek meg nők, míg ezen belül a címek és alcímek esetében ez a számarány 75%-ra növekedett. Az önálló kereset a feltétele annak, és a biznisz szemlélet, vagy hát az a vállalkozó szemlélet az a feltétele annak, hogy a nők tulajdonképpen egyenlőek legyenek a társadalomban. Úgyhogy a tartalmainkban, a Glamour Women of the Year-en és mindenféle más fórumon mi rendszeresen támogatjuk a vállalkozónőket, és odafigyelünk az újonnan felbukkanó tehetségekre, és lehetőséget adunk nekik. A Ringier nem csak Magyarországon, hanem világviszonylatban is első a tekintetben, hogy meg tudjuk mérni és meg tudjuk mutatni a nők jelenlétét a médiában. Természetesen nem csak kiemelkedően jó számadatokkal találkoztunk, vannak szerkesztőségek, ahol lényegi munka előtt állunk. A Blick esetében a 2022-es évben 38% volt a szövegekben a nők megjelenése, az alcímek és címek esetében ez 41% volt. Létrehoztunk egy Equal Voice teamet a Blick szerkesztőségén belül. Az ő feladatuk az, hogy a mindennapi tartalomgyártásban impulzusaikkal, témajavaslataikkal, a témák feldolgozása tekintetében ötleteikkel támogassák a lapvezetést. A hosszú távú cél, hogy nők és férfiak ne csak egyenlő arányban, hanem azonos minőségben jelenjenek meg sajtótermékeinkben. Éppen ezért házon belül szerveztünk egy workshopot, amin főszerkesztők, szerkesztők és újságírók vettek részt. A workshop célja az érzékenyítés és az edukáció volt. Emellett folyamatosan dolgozunk egy szakértői lista összeállításán, melyben olyan női kontaktok szerepelnek majd, akik valamilyen szinten kiemelkedő teljesítményt nyújtottak már szakterületükön. Hiszen állandó mottónk, hogy a szakértelemnek nincs neme.